Sziasztok, Gabriel vagyok, üdvözlök mindenkit a csatornámon. Egy különleges videó lesz ez most, mert ilyet még nem csináltam. Vásárolni fogok a Taiwan pár apróságot, és megnézzük, hogy mennyi idő alatt jön meg, és hogy pontosan miket vásárolok. Nézzük is meg. Még mielőtt elkezdeném, nem szponzorált tartom, tehát én nem kapok a Taiwan-tól semmiféle juttatást azért, mert őket reklámozom. Egyszerűen csak ez alatt a 10-11 év alatt nagyon sokszor rendeltem erről az oldalról, és számomra ez volt az egyetlen, ami megbízható oldal volt, és elérhető szinte minden, ami nekem szükséges volt, úgyhogy ezért rendelek innen. Na, én már betettem a kosaramba, végig is futunk majd rajta, de egy kicsit ismerkedjetek meg az oldal fő részével, bár már egyszer mutattam ebbe egy videóban, hogy pontosan melyik rész micsoda, de azért így végigfutok rajta. Itt az elsőben fegyverek vannak, és azoknak kiegészítői, lőszerek, meg egyéb ilyen dolgok. Itt a külsőségek vannak, tehát az ilyen tusok, meg az egyéb ilyen kiegészítők a fegyver külsejére valók. Itt a belső kiegészítők, tehát a gearboxon belüli alkatrészek vannak. A taktikai résznél pedig természetesen ugye a sapkák, maszkok, kesztyűk és mellények, meg minden más egyéb itt található. Itt a szélben vannak az aktuális akciók, hogy éppen mi van akcióban az oldalon. A New Products-ba persze természetesen meg a új termékek, amik fönt vannak az oldalon, innen is elérhetőek. Érdekes módon ezek az APS pisztolyok, ahogy fölkerültek, egyből 30% kedvezménnyel vannak. Igaz, hogy CO-sok, meg ilyen színezettek, nem tudom, hogy hogyan jutottak hozzá, és miért 54 euróért kerülnek. Nem tudom, néhányan már kérdeztétek, hogy megéri-e. Ki kell próbálni, nem tudom. CO-s pisztolyom még nem volt. Nekem kicsit ez túl van spirázva, hogy így le van festve egy pisztoly. Mondjuk én a fegyvereket szoktam festeni, úgyhogy ne szóljak semmit. Na, menjünk is bele. Mondom, csak pár apróságot fogok rendelni, tehát itt láthatjátok is. Ezeken is végigfutok egy pillanat alatt. Végre találtam azt, amit már régóta kerestem, és tök véletlenül botlottam bele, hogy az M14-emhez, az a DMR-hez egy olyan alsó agyazás, ami kézi markolatot tartalmaz. Tehát van benne egy olyan markolatrész, amit rendesen meg kell fogni, nem pedig puskaként kell ráfogni, és ez nekem szerintem sokkal kényelmesebb lesz. Még nem próbáltam így ki ezt a fajta fegyvert. Volt olyan sniperem, aminek ilyen volt a fogantyúja, nekem az kényelmes volt. És most végre ugye ez az M14-hez van, mert cima. Itt van is róla egy kép, hogy így néz ki, hogyha rá van szerelve. Ugye nekem ez az M14-em van, annyi, hogy én a rövidített tárral használom, amiben ugye csak 15 BB fér, illetve nekem rövidebb a cső és egy hangtompító van rajta, meg itt egy optika, illetve hát ugye le van festve az egész teste nekem. 10 euróért kipróbálom, megnézem milyen lesz, ha megjött, akkor rá is fogom próbálni természetesen a fegyverre. Nézzük, hát ugye a következő az, én a Garder BB-ket szoktam többségében használni mostanában. 25-ös van most itthon nekem, de azt inkább csak pisztolyokba szoktam, meg sotiba. 28-as már eléggé megfogyott, úgyhogy rendelek egy zacskó, ez 3500 darab, 9,38 €. Öv. Venni akartam már régóta valami taktikai övet, amire úgy föl tudom tenni a pisztolytáskát is, illetve a tártartókat is. Ezt néztem ki, 10 euró, kis olcsóbb verzió, nem akartam annyira komoly övet venni. Régebben már volt egy olyan mollés övem, azt valahogy nem lehetett annyira meghúzni, hogy rajtam normálisan álljon. Remélem, hogy ezt annyira azért össze lehet. Azt írja, hogy maximum 120 cm derékbőség, hát nekem azért annyi nincsen, jóval keskenyebb vagyok. Tehát rám fog jönni, csak nehogy lecsusszom. Illetve rá lehet tenni a pisztolytáskát, ugye a tártartókat. Kétfajta színben van, zöld és ez a Coyote Brown. Na most kivételesen zöldet veszek. Valószínűnek tartom, hogy egy kicsit most eltérek az egyenruhám többi részétől, mert többségében Coyote Brown-t szoktam venni, csak az annyira világosak a mostani ilyen mondjam, sárgás homokszínűek, hogy akarok egy ilyen más színvilágot is belevinni az egyenruhába, úgyhogy azért rendelek zöldet. Én előszeretettel nem rendelek kiegészítőből terepszínűt, mert a zöld, a fekete és ez a homokszín is annyira semleges, hogy bármilyen fajta egyenruhához, vagy esetlegesen sima civil öltözethez is föl tudom úgy venni, hogy
nem terepszínű. Ez is teljesen jó, mert nem kell azért terepszínűnek lenni egy övnek, vagy egy tártartónak ahhoz, hogy ne lássanak meg az erdőben, de mégis katonai jellegű színe van, én ezért szoktam egyfajta színt venni. Úgyhogy most ez az öv lesz az, amit ki fogok próbálni, illetve most véletlenül futottam még bele egy kiegészítőbe, ez pedig egy tárkioldó, ugye AR-15-ös M4-esekhez. Ugye az eredeti gyári helyet lehet föltenni, egy pici kis csavarhúzóval lehet ugye kicsavarozni, ami benne van gyárilag, és akkor egy ilyen rugó tartja át, itt van róla kép is. Ez egyfajta gyorsabban elérett, tehát a jobb mutatóujjaddal nem kell idáig a nyomóig fölnyomnod, hanem itt közvetlenül az elsütő billentyű fölött már oda tudsz nyomni, és elméletileg kioldod a tárkioldót, meg ha jól sejtem, akkor itt a másik oldalról is innen, ha kell, akkor itt is a két balkezes meg tudja ezt itt nyomni, és akkor kiadja a tárat, bár ebben nem vagyok szándékig biztos, mert ez ebbe az irányba tolja ki, de lehet, hogy ez ilyen megoldás, hogy oda-vissza működik. Mindegy is, nekem ugye jobbkezes lévén nekem jó az, hogy arról az oldalról. Kipróbálom, 3,35 € igazándiból körülbelül 1000 forint környékén van a cuccos, mindenképp ki akarom próbálni, úgyhogy ez lesz még. Nézegettem még ilyen műanyag kést, meg ilyen dolgokat, de hát őszinte leszek, hol is voltak, azt hiszem a Dummy Gearbe itt vannak ugye 4,56 € egy ilyen kis műanyag kés, ilyen taktikai kés, így hajlik a pengéje, de soha az életben nem fogom használni, nem nagyon fogok késelgetni. Biztos jól néz ki, most 1200 forint körül van, nem tudom. Meg én is gondolkodtam, még volt itt egy ilyen akciós gránát, de ezen már nincs is itt. Hasonló volt, mint ez. Szerintem az a kiárusításban van. Az pedig ilyen tartóként üzemel, de végülis aztán meggondoltam magam. Gondoltam, mi a francnak ilyen műanyag gránátot venni. De most megyek, és nem találom, akkor lehet, hogy már el is fogyott, úgyhogy nincsen. Akkor azon nem is kell gondolkodnom. Elég sok minden van most így akcióban, de itt van, csak az előbb nem mutatta. Ja, jól néz ki, ilyen füstgránát, ugye ez sima műanyag, tehát ez csak dummy, az mi azt jelenti, hogy műanyag, tehát gumi, tehát csak egy nem funkcionáló dísz gyakorlatilag. Itt mutatja is, hogy bele tudsz rakni ceruzaelemet. Tehát ez csak tárolásra alkalmas. Lehet tenni, csak ilyen böszmé nagynak tűnik. Tehát attól félek, hogy egy ilyen marha nagy gránát hülyeség lesz, és hülyén fog kinézni, úgyhogy mégsem rendeltem meg, úgyhogy maradok ezeknél a dolgoknál. Így 33 € kiegyeztem magammal. Most mindig, ha vásárolsz, akkor mindig lehet választani valamilyen kiegészítőt. Már piros-kék karszalagon van. Van itt ilyen tajvanganos patch, ezeket ugye tépőzárra lehet föltenni. Itt is van tajvanganos zöld, meg ilyen kiegészítő. Ilyen nem is van már. Most vagy sárga-zöld karszalagot veszek, vagy nem tudom. Legyen most mondjuk ez a fajta patch. Annyit ír itt, hogy ha még 316 € vásárolnék, akkor ingyen lenne a posta. Annyira nem érdekel, tehát nem fogok 316 € most vásárolni. DPD-vel fogom kérni, mert az a boltunkhoz gyakran szokott jönni, a UPS annyira nem, meg a UPS kicsit későn szokott jönni, 4-5 óra körül, aztán félő, hogy már be lesz zárva a bolt. DPD nekem kihozza, az teljesen megfelelő, és most kivételesen nem PayPal-al fogok fizetni, hanem megpróbálok Mastercard-dal, remélem sikerül. 45 € lett az egész csomag, cakli-pakli, úgyhogy benne van ez a agyazás, a lőszer, az öv, a kioldó és a postaköltség. Megnézzük, hogy így hitelkártyával működni fog-e. Nem választottam ki még, akkor ezek szerint rajta vagyok, de úgy látszik, ez nem nyerő neki. Akkor maradunk a PayPal-nál. Akkor PayPal az viszont 2 € több lesz. A transfer az nem tudom, mit akar jelenteni. Transfer. Na mindegy is. Maradunk a PayPal-nál. Ott is be van állítva nekem, ha esetleg ír valami önadatot, azt úgyis ki fogom takarni. Leadi. Oké. Confirmation. Igen.
vártam egy picit, hogy mikor ad át a PayPal oldalára. Így összesen akkor tehát 15.842 forint lesz postaköltséggel együtt ezek a cuccok. És lemegyünk arra, hogy folytatás. És vissza is tért ide a Taiwan oldalára, azzal a zöld kis pipával, hogy mindent elfogadtak és a fizetés is sikerült, innentől kezdve üres a kosarunk, tehát már megkaptuk az e-mailt, valószínű, hogy elkezdik feldolgozni a rendelésünket. Ez ugye, mivel most vasárnap van, hétfőn kezdik el feldolgozni, mindenképp videó formájában a jövő héten jelezni fogom, amint megérkezett, így egy kicsit le is tudjuk tesztelni, hogy mennyi idő alatt jön meg. Igaz, hogy nem vittem bele olyan sok minden, de attól függetlenül is azért 4 tétel van benne, meglátjuk mennyi idő alatt érkezik meg, és akkor meg is mutatom, hogy milyen az öv, meg az a M14 kiegészítő, meg az M4 adapter. Így akkor abban is betekintést láthattok, meg azt is megmutatjuk, hogy milyen gyors a DPD és a Taiwan kiszállítása, ezért a 11 euróért. Hát ennyi lett volna ez a rövid kis rendelős videóm. Ha még nem azt mondom, hogy ha még tetszett, akkor csinálok ilyet, mert nem akarok mindig rendelni, de ha esetleg megint rendelésre adom a fejemet, vagy esetleg kinéztem valamit, vagy megtetszik valami, és megrendelem, akkor esetleg teszek fel arról is videót, hogy lássátok, de úgy nagyrészt ebből zajlik le egy rendelési folyamat. Természetesen már nekem sokkal-sokkal régebb óta van itt fiókom a Taiwan beállítva minden egyes dologgal, tehát címmel meg mindennel, illetve a PayPalom is már nagyon régóta van, úgyhogy ezek minden be vannak állítva, hogy nekem ezek csak ilyen kattingatások az AliExpressen is, meg a Taiwan is, hogy leokézzem, és már el is ment a rendelés. Természetesen a Mastercardon mindig kell legyen ugye pénz, hogy ezt le tudják vonni, és akkor már jön is a csomag. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videómat is, mindenkinek szép napot kívánok, én Gabriel voltam, sziasztok!